Rakásaival a sírba visz, mint Bernie. Bernie szerette a rágót, de nem rágni. Bukkasztani. Egyik nap megyek haza, totálisan síkhideg vagyok, és elvárnék némi együttérzést, erre bemegyek. Ott hever a nappaliban, sört vedel, tévézik, és rág. Rág? Bukkaszt! Mire én? Bernie, ha még egyszer elbukkasztod ezt a rágot, elbukkasztotta. Na, akkor én lövöttem a falra a puskát, és leadtam vele 2 figyelmeztető lövést. Egyenesen a fejébe. He had it coming. He had it coming. He only had himself to blame. If you had been there, if you had seen it, I bet you would have done the same. Körülbelül 2 éve megismerkedtem ezekkel járva társadalmat. Azt mondta, hogy nőtt nem, és hát rögtön szeretem. Ő nagyon szépen ez. Ő reggel elment, este oda. Én töltöttem neki egy pohár italt, és aztán megcsináltam. Olyan szép volt az életünk, mint jézus lettem a mennyország. És akkor már tudtam. Ő lett egy frászt. Az felesége is volt. Konfúgó találtam. Aznap este is hazajött. Én töltöttem neki egy pohár italt, vannak olyan férfiak, akik nem bírják az artért. He had it coming. He had it coming. He took a flower in its prime. And then he used this. And he abused this. It was a murder, but not a crime. Otthon vagyok a konyhában. Végzem a dolgon. Darabolom fel a csirkét. Amikor beront a férjem Philből, és egy merő féltékenységi rohamban ordítja, hogy dugsz a polgármesterrel, dugsz a polgármesterrel. Na drága, hát nem beleszaladt a késem. Beleszaladt bizony, vagy 10-szer. If you had been there, if you had seen it, I bet you would have done the same. Wie finde ich mich hier? Sie sagen, mein berühmter Mitbewohner tut mein Mann und ich stecke in den Kopf ab. Aber es ist nicht wahr. Ich bin unschuldig. Ich weiß nicht, warum Onkel Sam sagt, dass ich es tat. Ich wollte versucht, bei der Polizei zu erklären, aber sie verstand nichts. Jó, de te tetted? Nem bűnös. A húgommal, Veronikával volt egy jó kis számunk, és a férjem, Charlie is velünk volt. A számnak az volt a vége, hogy előadtunk 20 ugrást. 1, 2, 3, 4, szaltó, dupla szaltó, cigánykerék, halálugrás. Sorban egymás után. Azon a bizonyos este a Cicero pofában voltunk. És kicsit kiáltunk, hülyéskedtünk. Aztán elfogyott a jég, úgyhogy kimentem, hogy hozzak. Visszamegyek. Nyitom az ajtót, és ott van Veronika és Charlie, meg a 17-es póz. Hát, én teljesen sokkot kaptam. Minden elsütét előttem semmire sem emlékszem. Csak később, mikor a vért mostam le a kezemről, akkor döbbentem rá, hogy hullám! They had it coming! They had it coming! They only had themselves to blame. I didn't do it. I couldn't have done it. How could you tell me that I was wrong? They had it coming! They had it coming! They only had themselves to blame. I didn't do it. But if I done it, how could you tell me that I was wrong?
Throw. Lépső. Beleszaladt. 17-es.